Sziasztok, ez itt újra a Halkocik játékban, és most láthatok még egy játékmenet videót a Mátyamecsik Heroes Online kapcsán, ahol is azt láthatjátok, hogy milyenek a speciális csaták, amely kimaradt a bemutatóból, bár említésszerűen említést tettem róla. Ez látható, hogy ebben a játékban is van gyakorlatilag várcsata. Vár itt konkrétan egy hídat kellett megnyitni, amelyet őriztek a kentúrok, illetve egyéb más ilyen barbár lények. Akik most például a Minotaurust is maguk között tudják. Ez egy elég bonyolult csata volt ugye, és nem elég volt megölni őket, tehát a lényeket, az eseket, hanem volt nekik egy gyakorlatilag egy balisztájuk, amit itt ugye máshogy hívtak, Fire Pit Launcher, vagy Fire Pot Launchernek hívtak, ilyen tüzes ilyen edényeket dobott, mint az ókorban meg annyi eszköz. Illetve még két nyilazó torony is várt ránk. Tehát ez egy elég bonyolult támadás volt, de azt a minimális veszteség nélkül egyébként megoldottam, úgyhogy nem volt vele igazából nagy gond. Az látható, hogy bugok még vannak a csatamezőn és azon kívül is a térképen, eltűnések, grafikai textúra bugok, stb. Úgyhogy még itt is van fejlődni valója a készítőknek. Viszont van egy katapultunk, azzal azért rendesen tudjuk osztani a falat, a várkaput, illetve a tornyokat. Azt hiszem a balisztát talán nem tudjuk rá, de ha meglátjátok a videó, sem emlékszem már pontosan, hogy volt benne. Mindenesetre szinte majdnem mindent lehet vele lőni a katapulttal, és elég jól bírja is a katapult, úgyhogy ha vigyázzok rá, akkor nem lesz nagy gond vele. De ahogy látom, is a Heroes 6-ból van. Ugyanaz a design, legalábbis. Fontos megjegyezni, hogy Minotaurus az nem egy olyan nagyon erős egység, igazából csak nagy számban szokott jelen lenni. Közepes átlagos ütési erővel és HP-val rendelkezik, csak általában mindig nagy számban vannak jelen csatamezőn. A Kentaur már idegesítőbb fajta ellenfél, ezek ugye még mindig mind alapszintű ellenfelek, de a Kentaur sajnos ugye ugyanazt tudja, mint a korábbi részekben, hogy lő egyet és arrébb megy, vagy fordítva. Arrébb megy, mondjuk hátrafut és onnan lő. Mindig biztonságból próbál lőni minket. És általában szintén elég nagy szám van jelen, úgyhogy vigyázni kell rá. De ahogy látom, a katapulttal is lehetett a balisztát ütni, úgyhogy eléggé megkönnyítette ez a dolgunkat. Most már 85 egységet tudok mind a három helyen kezelni a hőssel, úgyhogy elég erős a hős. Nagy nehezen le is jutottuk az ellenfeleket, a lényeket. Majd következett a baliszta, az volt a terv, hogy a baliszta következik. Utána pedig a két torony, nem félreérteni egy bizonyos zsírkúra részre. Ezt a kettőt vettem utána, mert a baliszta az elég jó szivatott. A tornyok maximum 1-2-3 embert vettek le, és azokat tudtam lőni ugye a baliszta, a katapulttal is. Illetve bizonyos szintig egyébként sima ilyen fénymágia sebzéssel, lehőssel is tudtam. Csak az a gond, hogy előről úgy nézett ki, hogy lehet csak bugos a játék, hogy a falat is szét kellett ütni előről, hogy előről is támadható legyen. De végülis nem bug, végülis ez logikus, de hát milyen magas a torony, azért igazán, tehát én is eltaláltam a katapult, de nem talált el. No mindegy, ezért próbálkoztam vele bőven, hogy valahogy megoldjam a dolgot. Fölgyítottam a zíjászaimat később. Ugyanis ugye használhatunk például mana lötyiket, hogy fölnevesszük újra a manát maximum szintre. A hírónál, hogyha esetleg így elfogyna itt a nagy csata hevében, és akkor így megoldható, hogy például tudjuk parázolni a gyógyítás. A gyógyítás nagyon drága, nagyon sok manába kerül, így értelemszerű, hogy vigyázni kell, hogy mikor, hogyan és mit használunk, hogy maradjon legalább mondjuk egy gyógyítási lehetőségünk. A tornyok nem voltak olyan erősek, egyébként maga a Voice-ta sem volt olyan erős így HP-be, inkább csak damage-be. Az egyik tornyot azt elég gyorsan, egy-két kör alatt le tudtam dönteni. A másokat mondjuk nehezebb volt, már messzebb is volt, plusz ugye nehezebb volt hozzáférnem. Vagy azt láthatjátok, a hős már 7-es, sőt, az öncsata után egészen 8-as szintig fejlődött. Be is tudtam rakni egy új skillt, amely nem csak hogy jobban sebzi, mint eddig az ellenséget, hanem még azt hiszem a védekezés vagy a támadási értékeiket valamiket le is veszi egy kicsit. Tehát gyengíti is a támadás, a sebzésen kívül még az ellenfeleket. Ez már egy második szintű varázslat. Aztán ez még a videó végén szintén benne lesz a videóban.
A nehézségi fokozat a játéknak, mondom, alapján véve egyébként nem nehéz, attól nehéz, hogy egyszerűen korlátozva vagyunk. Tehát, hogyha nem fizetünk rendesen, akkor nagyon sok helyen lehetnek hátrányok, illetve korlátokba eshetünk. Egyszerűen nem tudunk rendesen fejlődni, nem tudunk mindenkit megtámadni, kellő időben, kellő helyen, stb. És a küldetések is egy kicsit hülyén vannak egyébként, felosztva nem logikus, némelyik ismételhető, némelyik nem. Én mondtam, a városi küldetésekből elég keveset is tudunk szeretni, egyszerűen csak három lehet aktív nálunk. Tehát így nehéz egyszerre sokat fejlődni. És szinte arra készült teljesen a játékos, hogy fizessen, fizessen mindent, csak pénzt kérek, semmi mást, mondhatná ő. És a készítők. És ez nagyon idegesítő. Emiatt lehet az, hogy sokszor megakadunk egy-két helyen, és egy-két napra sútba dobjuk az egész játékot, majd néhány nap múlva, amikor már eleve eltelt pár idő, és finál építhetünk, stb., akkor újra kicsit folytatjuk a játékot, de csak egy darabig. Ezek a construction pontok ugyan gyakorlatilag, ezek elég idegesítők, mert nagyon nehéz őket megtalálni, vagy erősíteni, növelni, illetve nehéz újabbakat szerelni, és csak azzal tudunk plusz még új épületeket építeni, hát eléggé idegesítő, illetve nagyobb harmadik szint például fejlesztése is csak pedig képzelhető el. Ez is egy, hát ez a tényező. De a csaták maguk egyébként nagy részt egész jók, a terep változása is a hírosztetet idézi gyakorlatilag, vagy idézi elő majd. Mert itt is eléggé más terepek vannak. Ez például a nagy terep volt, de vannak még kicsi terepek, vannak közepesek, vannak tényleg olyanok, amikor láthatók barikádok voltak, nagyon sok szikla, kő, kavics, akadály, és vannak olyan terepek, amik full sima volt, a Hero Street-nek is egyik fő célpontja ez lesz. Úgyhogy ez nem csak az 5-re-6-ra, ez az a játék, és sok jelzőben, egységekben, stb., hanem a hétre is ugye egyrészt a hátulsó és oldalsó támadással, amelyel többet tudunk szivatni ellenfeleinknek, hátra mögé kerülünk, vagy oldalról meglepik, illetve ezzel a változatos csatatérrel, és talán néhány skill-el is fogunk találkozni, tehát amit a bemutató videón mutattam már, a Hero Seed-ben is érdekes. Mindenképp érdemes erre figyelni, ajánlom, hogy próbáljátok a játékot, de tényleg ne várjátok tőle olyan sokat, mert a hibái azok nagyon megvannak, hogy ezt a bemutatóban már említettem, búcsúzom tőletek, sziasztok!